Sziasztok! Ez az utolsó napunk itt a Fuji hegy lábánál, és meglátogatunk még egy pár helyet itt, aztán irányba vesszük Tokiót, a világ egyik legnagyobb városát. Most egy Honchó nevű utcában vagyunk, és gondoltuk, mielőtt tovább megyünk innen, készítünk pár felvételt, mert látjátok, hogy rá lehet látni a Fujira. És olyan szerencsénk van, hogy amióta itt vagyunk, azóta tisztán láttuk már a hegyet. Mert a legtöbben ugye panaszkodnak, hogy esett az eső, vagy hogy teljesen eltakarta a csúcsát a felhő, de nekünk szerencsére nem. Nem mehetünk el Japánból anélkül, hogy egy teaültetvényre ne látogatnánk el, ezért most itt vagyunk a Shizuoka prefektúrán belüli egyik legismertebb teaültetvényen, ahol vulkanikus a talaj, és ezért kiváló minőségű sencha és matcha teát termesztenek. És hát ugye gondolom titeket is érdekel, hogy mi a zöld tea készítésének a folyamata. Hát az, hogy a legzsengébb leveleket, mint például itt ezeket, leszedik, aztán meggőzölik, hogy megállítsák az oxidációt, és megmaradjon a finom, friss, zamatos íze a leveleknek, aztán megsodorják, kipréselik belőle a fölösleges nedvességet, és hogy felszabadítsák a különböző finom, friss ízeket, majd kiszárítják, hogy elérje a végső tartósságát, végső formáját, és aztán becsomagolják, hogy mi élvezhessük ezt a fantasztikus teaélményt. Ez, ami itt van, valami fantasztikus látvány, ide mindenképpen gyertek el, hogyha erre jártok, és ez azért is jó, mert nincs itt akkora tömeg, nincs itt annyi ember, de mégis élvezni tudod ezt a fantasztikus kilátást, illetve a bódéba ott hátul zöld teát is tudsz még kóstolni, és akár venni is. Kóstoljuk meg együtt, mi kóstolunk és elmondjuk nektek. Ha ti is itt jártok, majd ti is kóstoltok. És ti mondjátok el nekünk. Kaptunk egy kis papírpohárba egy kis kóstolót ebből a teából, amit itt szednek le. Nekem nagyon ízlik, én amúgy is szeretem a zöld teát, hiszen már meséltük nektek az egyik videóban, hogy nagyon egészséges, és nekem ez itt nagyon ízlik. Ezzel a kilátással én el vagyok. Most én is megízlelem. Az illata is olyan friss és üde. Ez nagyon finom. Ez a tea, ez olyan, mint amit az előbb elmondtam, hogy ebbe benne van a színe, az aromája. Isteni. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. Eljöttünk egy pékségbe, itt a Fuji lábánál. Úgy láttuk, hogy itt elég jó kis péktermékek vannak, és felkapunk egy kávét is. Gyertek! Ott hagytuk abba, hogy bementünk a kávézóba, és fél órát vártunk 2 darab cappuccinóra, amit megrendeltünk. Szerettünk volna egy szendvicset is enni, egy ilyen burgerszerű szendvicset,
és arra mondta, hogy fél óra, aztán végül a kávénk is fél óráig tartott. Fölkeltünk már fél óra után. Pont mikor letették az asztalra, előtte döntöttük el, hogy na most elég lesz már. És hagyjuk a fenébe az egészet. Amúgy kértünk egy citromtortát, egy szelet citromtortát is. Hát azt se sikerült kihozni. A szendvics helyett kértük. Meg gondoltuk, hogy akkor az majd hamarabb elkészül egy citromtorta, főleg, hogy ott volt a vitrínbe a csaj előtt, de hát na mindegy. Nem ez a lényeg, hanem hogy mikor bemegyünk itt egy ilyen tonkacuzó helyre, vagy ilyesmi helyre, akkor általában ilyen 15 perc alatt elkészül frissen a kaja, rizs, hús, minden, tényleg ott van előtted. Most meg ennyit vártunk, ennyi időnk meg nekünk nincsen. De gondoltuk. Amúgy ti jártatok már olyan helyen? Ezt írjátok már meg, ahol 30 percet kellett 2 darab nyomorúságos cappuccinóra várnatok? Igen. Szóval az a lényeg, hogy ott hagytuk, utána átmentünk az outletbe, de gondoltuk, hogy gyorsan körülnézzünk, de az outletek itt hatalmasak egyébként, hatalmasak, mint Amerikában körülbelül, rengeteg minden van, csak baromi drágák a cuccok. Ami nem drága, az általában a japán cuccok, nyilván, de hogyha bemegy az ember ilyen amerikai üzletekbe, Coach, Ralph Lauren, vagy bármilyen európai márka, igen, azok nagyon drágák. Igen. Nyilván Japánt kell itt venni, de azt meg nagyon vadászni kell. Igen. Szóval azért akartunk bemenni, hogy erről is tudjunk mesélni, hogy milyenek az árak, illetve a Tominak szerettünk volna nézni egy órát, mert egy japán órát szeretnénk, és azok viszont jó áron vannak, de most nem vettük meg, majd később fogjuk szerintem. Ha szerencsénk lesz Tokióba, remélem, hogy lesz lehetőség olyan helyre bemenni, órát venni, ahol van választék is, mert itt hiába mentünk be a Seikóba, ugyanaz az óra volt, 3 szíjjal, 6 különböző helyen kiállítva, szóval nem is értem ezt az egészet, de hát majd remélem, hogy ezzel is szerencsénk lesz egy normális üzletben. Igen, úgyhogy ennyit volt, végül is ott az outletba vettünk egy kávét, aztán most tovább indultunk, és most szeretnénk feljutni egy vulkanikus helyre. Itt egy kénes forrásba megfőzik a tojásokat, amitől a héja fekete színűvé válik, és hogyha te ebből a tojásból eszel, a legenda szerint 7 évvel tovább fogsz élni. És ezek a hőforrások a Föld vulkáni aktivitásából erednek, és van sokszor olyan, hogy korlátozásokat vezetnek be, különösen akkor, hogyha a vulkáni aktivitás megnő. Mert akkor még erősebb lesz itt a kénes gáz kibocsátás. Majdnem, hogy az utolsó pillanatban jöttünk, félreállítottak minket, csak nyugodtan ki tudunk szállni, és körül tudunk nézni. Megálltunk a sorompó előtt, jött a sorompós parkoló ember, ugye letettük az autót, és most sietünk, mert én 7 évvel tovább szeretnék élni, szeretnék venni egy fekete tojást. Ez a hely már bezárt, följöttünk most ide kicsit körülnézni. Nagyon erős kénszag van. Ezt akartam pont az előbb mondani én is, hogy így beleszagolsz a levegőbe, és brutális. Megvan a helynek a hangulata, az biztos. Most beálltam ide a sorba, hogy vegyek fekete tojást. Elég hosszú, de szerintem gyorsan fog menni. 2 fekete tojást fogunk venni, hiszen 2-en vagyunk, mind a 2-en tovább szeretnénk élni. És remélem, hogy addig a végén itt várok, a Merci tud nektek szép felvételeket még készíteni. Szóval megvannak a tojásaink, szerencsénk volt, mert bezárták az ablakot, de volt itt egy amerikai pár,
aki kérdezte, hogy szeretnénk-e tojást. Most pedig szaladunk és megyünk kifele, mert záróra van, úgyhogy szeretnénk kijutni. Gyertek, Baby, I'm menjünk! too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind. Itt vannak a tojásaink. Így megszagolja az ember, és olyan kénszaga van. Igen. Olyan finom, olyan különleges. Ugye ez egy híres japán étel, a kuro tamago, azaz a fekete tojás, ami ott Hakone közelében, ahogy megmutattuk nektek, az Owakudani helyről származik, és azért ilyen fekete a tojás, mert a kén és a vas reakcióba lép, ugye úgy ott főzik meg, de vajon a belseje is ilyen fekete színű? És nagyon rendesek voltak. Nagyon rendesek voltak, akik odaadták nekünk a tojásunkat. Meg is lepődtünk amúgy, hogy videóztunk pont, és látták, hogy videózunk, és ezért adtak nekünk 2 tojást, mert olyan szomorúak voltunk, hogy nem tudjuk megmutatni. Hát én már lebuktam, mert fehér a belseje, szóval csak a héja fekete. És ugye elmondtuk azt is nektek, hogy aki ebből eszik, a legenda szerint 7 évvel tovább él. Úgyhogy mi most ebbe bele fogunk harapni, és meg fogjuk enni. Kíváncsi vagyok amúgy, hogy az íze az milyen. Ez egy sima főtt tojás, és az illata még mindig kénes, annak ellenére, hogy lepucoltuk a héját. Ugye ezt a forró feltörekvő vízben főzik meg. Vagy nagyon különleges. Na, csin-csin. Mi már 7 évvel tovább fogunk élni. És azért kellett sietnünk felfelé, mert ugye Japán a felkelő nap országa. Azonban az nem azt jelenti, hogy sokáig van fent a nap, hanem, hogy nagyon hamar sötétedik. Olyan 5 óra körül már sötétedik, tehát így kell terveznünk a programokat, de viszont nagyon korán felkel a nap. És a japán zászlón is az a kör, az a napot szimbolizálja. Úgyhogy az a lényeg az egésznek, hogy az utóbbi mondhatni 1 hétbe korábban fölkelünk, és így több időnk van még világosba megnézni a nevezetességeket. És annyit észrevettünk még a japánokban, hogy ők, hogyha valami le van írva, van valami szabály, mint például tegnap is, amikor ki kellett menni, akkor az úgy van, hogyha 5 óra, akkor el kell menni. És akkor mondhatni, hogy nagyon agresszívá válnak. És betartatják veled a szabályokat. Vannak ezek a mindenféle turisták, akik nem akarják betartani a szabályokat, de ő betartatja. Őt akkor is menni kell. Igen, tilosba nem szabad megállni, azonnal elzavarnak. Kivétel ugye tegnap, utána az autó átvételkor is előfordult, hogy le van írva, hogy ezt fogadják el, akkor azt fogadják el, akkor nincs más. Mert különben akkor mondták, hogy akkor a rendőr megállít, és akkor nagy problémád lesz, hogyha nem tartod be a szabályokat. Szóval azért mondom, hogy ha van egy szabály, akkor azt be kell tartani. Ugyanúgy a szemétnél is, nincs kuka az utcán, általában az emberek ugye hazaviszik a szemetet, otthon dobják ki, akármi van. A kutyaszart is otthon dobják ki, a kutya, van, aki visz a kutyájának egy ilyen papírt, ami felissza a vizeletet, arra pisil a kutya, és azt is otthon dobják ki. Hát ez egy más világ. Teljesen más, hogy vannak ők szocializálódva, más kultúrájuk, de aki idejön, az nyilván ez annak érdekes, vagy új, és ezt tiszteletben kell tartani. Igen, nekünk például ezzel nincsen semmi bajunk, mi amúgy se
Mi amúgy is a szemetet úgy kezeljük, ahogy megszoktuk más Svájcban, mert ott is azért van egy bizonyos kultúrája ennek, hiszen ott is mindig az adott régióra adott zek van, azaz szatyor, tehát mindig meg kell venni a szupermarketba vagy a Gemeindéba, ugye a városházán az adott szemetes zacskódat, és akkor csak abba dobhatod ki. Nyilván horribilis összegért veszed meg. Így van, szóval aki idejön, az számítson ezekre a szabályokra, meg hogy itt ez van, de minket egyáltalán nem zavar, nekünk kifejezetten tetszik, hogy ez így van, hogy ez ilyen rendezett, mert valamiért ez ilyen rendezett. Nekem nagyon tetszik, hogy tiszták az utcák, nincs eldobott cigicsik. Szóval nekem az is tetszik, hogy nem cigarettáznak csak úgy az utcán. Szóval az a lényeg, hogy ha az autóba dohányoznak, akkor a cigicsikket ott nyomják el, és az adott kis hamutárolóba dobják a csikket is, nem ki az ablakon. Hogyha tetszett ez a videó, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. És a következő részben ugyaninnen találkozunk, hiszen most elég korán keltünk fel, mert egy különleges helyszínre megyünk. Igen. Sziasztok!